Kartvezítés, megy rá! Fogd meg! Fogd meg gyorsan! Pepe, fogd meg, ne engedd, hogy üssön. Nyugodtan, nyugodtan, nyugodtan. Ne izgulj már! Ne izgulj! Benn van a kéz. Ilyet ne elkapja a lábad. Most megy rá! Nyugodtan. Ne beszélj. Hopp el! Gyere, gyere. Sírt, igaz, hogy simán. Akarsz menni, vagy ne? Jó, akkor dobd a izét. Hallod, de miért mondod fel? Pepe, ki fog menni a lábas, ne érd be. Hallod? Pepe. Dobjam be.